Farkas Leonardnak hívnak, 15 éves vagyok, Szlovákiában, Dunaszerdahelyen élek. A Szabó Gyula Magyar Tanítási Nyelvű Alapiskola 9. osztályos tanulója vagyok. Hétköznaponként járok alapiskolába, és hétvégenként pedig járok Budapestre bűvésziskolába, Ungár Anikó bűvésziskolájába, és még az mellett járok magántanárokhoz is, mint például egyik leghíresebb bűvész, aki így a szakmában nagyon benne van, és el van ismerve, az én mesterem is, Molnár Gergely, más néven Mr. Jupiter, külföldön így hívják őt. Járok különböző versenyekre, Magyarországra, Csehországba, Németországba. Az egyik legjobb eredményem az Németországban, Szálvakban volt, fönt az Alpokban, ahol egy ilyen 300-400 fős nézőkörön belül egy ilyen 20-30 versenyző lehetett, ahol második helyezést értem el idén júniusban. A bűvészettel kapcsolatban, ami az egészet így motiválta nekem, az hogy az embereknek nem hétköznapi dolgokat tudok mutatni, más olyan csodát tudok nekik mutatni. És ez nagyon rávitt erre az egészre. Láttam a YouTube-on videókat, interneten, és láttam David Copperfieldet, Hans Klo, Chris Angel, Dynamo, és ők is olyat tudnak mutatni az embereknek, ami nem hétköznapi, és ez nagyon megfogott engem, és gondoltam, hogy én is szeretnék ilyet csinálni, és 3 éve felkerestük az Ungár Anikó iskolát, ahogy említettem, és azóta oda járok, plusz magántanárokhoz is. A példaképem Hans Klo és David Copperfield. Az álmom pedig az, hogy vegyünk például egy koncertet. Ugye van egy aréna, egy stadion, ahol több ezer ember nézi a koncertet, és ugyanez szokott lenni a bűvészekkel is, egy ilyen önálló esteket adni. Hát ez lenne az álmom, nekem is egy ilyen önálló est, ami egy egész estét betöltő, szórakoztató műsor lenne. A bűvészet 3 részből áll, a színpadi bűvészetből, a mikromágiából. A színpadi bűvészethez tartozik az illúziók, ugye a mikromágia és a mentalizmus. Én általában színpadi bűvészetet szeretem, hát azt szeretem. Mondjuk mentalizmussal kevésbé foglalkozom, de
főleg a színpad, és a színpadin belül pedig van egy-két illúzióm, amit csinálok, és a közeljövő pedig szeretnék nagyobb illúziósókat csinálni, nagyobb kellékekkel, látványosabb dolgokkal. A mentalizmuson belül van egy nagyon kedvenc trükköm, amit szívesen csinálok, ilyen mentalistás, kártyás trükk. Ez arról szól, hogy a néző kiválaszt a pakliból egy lapot, a lapnak a nevét ráírja egy fehér papírra, a kártyát azt megnézhetem én is, a papírt meggyújtsuk lánggal, vagyis elégessük, ebből lesz a hamu, és a hamut rádörzsölöm ide a kezemre, és kiíródik a választott lapnak a neve. Az Ungár Anikó bűvésziskolájában úgy néz ki egy tanítási óra, hogy összejönnek a gyerekek, és akkor például az első padsorba ülnek a színpadi bűvészek, akik kendővel, gyertyákkal, botokkal, kártyákkal, tűzzel varázsolnak, bűvészkednek. A második padsorba ülnek, akik inkább a mikromágiához vonzódnak, azok a kártyások, kisebb kötelek, gyűrűk. A következő padsorba pedig ülnek a mentalisták, mentalizmust tanulnak, gondolatolvasást, egyéb ilyen kártyák kitalálása. Például gondolok egy kártyára, és ő megmondja, hogy melyik az.
Van még egy kedvenc trükköm, amit nagyon szeretek csinálni, ez egy illúzió, amit mindenki szívesen néz, tehát mindenhol mindenkinek nagyon-nagyon tetszik, nagyon bejön ez a trükk mindenkinek. Ez egy asztal, ami lebeg. Tehát semmi zsinó, semmi szál, semmi kötél, minden nélkül tud lebegni. Akár hogyha az asszisztens vagy egy néző megfogja a másik sarkait a terítőnek, akkor is tud lebegni. Ezt meg is mutatom, hogy melyik ez. És ez lenne az a trükk. Ez lett volna a lebegő asztalos trükk. A következő trükk, ami még nagyon-nagyon látványos a színpadon, az egy újságtépés, amikor egy újságot valóban széttépünk, és egy másodperc alatt egybe lesz. Ugye, ahogy már említettem, a budapesti Ungár Anikó Bűvésziskola növendéke vagyok, és ezt, hogy minden hétvégén eljuthatok ide Budapestre tanulni, ezt a szüleim és a nagyszüleimnek köszönhetem, hogy ebbe támogatnak.